Hát akkor először is gyerekek, kóstoljuk meg ezt a vöröset, jó? Egészségetekre. Egészség. Isten éltesse benneteket. Egészség. Egészség. De Isten éltesse. Egészség. Matyi bácsi, azt szeretném megkérdezni, hogy a szüleitől, nagyszüleitől miket hallott, hogy részt vettek-e a busújáráson, illetve hogy hogyan vettek részt, vagy milyen emlékeket mondtak, legendákat, stb. Az az igazság, hogy az én familiámban, tehát a Sokasz familiáról beszélek, egy Jánkele, nevezzük úgy, ő volt a Jánkele király, akit szintén Kurutász Mátyásnak hívtak. Akitől a Máté, bizonyára ez mond nektek ez a név, sokat, tehát ő volt az utóbbi korban a legnagyobb Jánkele király, de ő is ettől a Kurutász Mátyástól tanulta. Az 1955-ös felvételen, az a megrendezett busójárásról szól, azon ő szerepel, aki kólózik, táncol a Sokasz Menyecskék között. Na most, ő az én apámnak volt az unokatestvére, de ők nem nagyon tartották a kapcsolatot. Én a Sokasz familiámtól, a Kurutász familiától nem hallottam, ők nem foglalkoztak a busójárással, egyáltalán. Csak ez az egy Kurutász Mátyás, ez apámnak a unokatestvére volt. De ővel mondom, nem tartottuk a kapcsolatot. Én a busójárást, amikor egész pici gyerek voltam, nevezzük úgy, 50-es, 40-es évek vége felé, úgy szembesültem, hogy a anyám és a nagynénémmel mentünk az utcán is. Szembe jöttek a busok, és én nagyon-nagyon megijedtem a főutcán. Akkor még, ha jól emlékszem, a vásárt ott tartották a Fogadalmi templom téren. És valahogy egybeesett az akkori busójárás, a vasárnapi a vásárral, mert iszonyú nagy tömeg volt akkor, de ezek csak mohácsak voltak, tehát akkor még nem volt az úgynevezett turizmus. A maszkokról az akkori emlékezetemben, hogy olyan maszkok voltak, amik úgy nevezzük, hogy kapámaszkok, azok az egylapú, ember arcot ábrázoló, tehát nem ez a úgynevezett támos, amiről múltkor beszélgettünk, tehát a régi típusú maszkok voltak, szinte ugyanazok, amelyek itt az 1955-ös filmben szerepelnek. Tehát ez volt az első emlékem a busójárásról. Aztán, mivel hogy ugye engemet nem a Sokasz familiám nevelt, hanem az anyám, magyar öregapámék neveltek, nevezzük úgy. Én így nem találkoztam a busójárás kultúrával, majd csak akkor, amikor 1957-ben ezt a házat megvásároltuk, és akkor a szomszéd néninek meghalt a fia, és ott maradt egy busó felszerelés, és azt mondta, hogy Matyi, hát vigyázz, hogy ne álljon itt. És akkor öltöztem én először be, lettem ilyen 17 éves, nem voltam még, tehát körülbelül 17 éves lettem. Akkor kétszer és harmadszor öltöztem be, mielőtt elmentem a katonának, Jánkelénak, csoport, tehát ez úgy vett, hogy mind csoport volt, csoportba mentünk, akkor azt csináltuk, amit a többi busok megpróbáltak utánozni, és különösebb játékot akkor nem találtunk ki. Na aztán, amikor én ugye leszereltem, akkor hát minden busójáráson ott voltam, csak nem öltöztem be, mert nem volt ruhám. Egy jó néhány évet kihagytam a busózásból, mert az a ruha, amit én azt kölcsön kaptam a szomszédjétől, az unokája fölnőtt, és akkor már ő használta, ő vitte. Tehát azért nem öltöztem, mert nem volt rám, de mindig kint voltam a busójárásban, mindig ott voltam a busók között. És hát ekkor ugye a 60-as évek közepe, második fele, ekkor
jöttek azok az úgynevezett csövesek ide Mohácsra, akkor kezdett a buszjárás egy kicsit bizarrá válni. Megindult a úgynevezett turista forgalom is, amikor különböző országok fiai jöttek, ugye japánoktól kezdve, ázsiai országokból különböző, de legtöbb japán volt. Na, az első alkalom, amikor én beöltöztem, ez mindjárt emlék, hogy ugye a történet a következő. Itt a szomszédomban, a Rászgyuránál jöttünk össze esténként, így késő ősszel, mármint így, mint mostani időszakban, vagy télen, karácsonytáján, és ő aglegény volt a Gyuri, de én már nős voltam, meg hát többen a Gyuránál jöttünk össze, és hát beszélgettünk a régi időkről, a buszjárásról, és akkor mondta, hogy nézd meg itt a nyoma a házba, a szobába, jobban mondva már a mata, ugye ezek olyan vademberek voltak a matáik annak idején, hogy bevezették a lovat a lakásba, képzelte. Volt egy olyan lehetőség, bevezette az egyik oldalon, és akkor hát, hogy nem tudom, ott valami összetörött, vagy nyomott maradt a falon róla. Na, elég az hozzá, hát ilyen emlékeket meséltek én nekem. Egyszer egyik alkalommal este megjelent ebbe a társaságba Belár Jóci. És hát jön a Jóci számon kéri tőlem, hogy miért nem öltözök be, hát én ilyen emberekre volna szükség, busójárásban mellett ugye ismert régebb óta. Hát mondom, azért, mert nincsen ruhám. Azt mondja, hát ő tud nekem szerezni, hoz nekem ruhát a kultúrából, azt mondja, mert ők is onnantól kölcsönözik. Hát mondom, hogy te leszel szíves, akkor hozzá egy ruhát nekem, és akkor beöltözök. Hát ez volt 1979 karácsonyatáján ez a beszélgetés. A kapcsolatot tartottuk, és mikor eljött a buszjárás, nem tudom, akkor február közepén volt mondjuk a buszjárás, eljött, hát és mondta, hogy Matyi, hoztam neked is ruhát, gyere oda, válaszd ki, melyik kell. Hát és akkor én ezt gondoltam, mondom, ez pont jó beszél nekem. Na, elhoztam haza, megbeszéltük a találkozót buszjáráskor, és egy csoportba csöppentem bele, amely csoportba állt ugye a Belár Jóci, aztán a Gácegi Géza volt, mondjuk domináns ember, akkor a Pepsi, a Kovács meghalt sajnos, én voltam meg, még egy-ketten, akik voltak, körülbelül heten lehetünk. Én, amikor kimentünk, ez a hét ember kimentünk a busójárásba, szinte az kellett, kiment busójárásba, hát rajtunk kívül nem volt busó. Hát ha 4-en vagy 5-en voltak még, voltak olyan busok, akiknek nem volt maszkjuk. 1980-ban a busójárásban én mondhatom, 3-an voltunk, akik, még meg is tudom nevezni őket, hogy 4-en, akik hordtuk a maszkot, más busok nem hordták a maszkot. Ami a kultúrádban olyan 100 ruha lehetett akkor még, de talán már nem volt annyi, amit kiadtak, hogy hordják a busok ruhát, egyszerűen érthetetlen, nem hordták a maszkot. De most amikor ugye én hordtam, tehát magamon viseltem a maszkot, mint busok, amikor azt vettem észre, hogy ugye megszállnak a fényképészek, és mivel rajtam van maszk, engem fényképeznek. Én voltam a busó média sztár, mert hát más nem tudtak más fényképezni, mert olyan busó, aki nem viseli a maszkot, azt minek fényképezni. Na hát szóval ez volt az első benyomásom 1980-ban, de hát ugye a civilből hoztam azért a tudást meg a nézetet. Eltelt így egy-néhány év, és hát én úgy félrehúzódtam, vártam, hogy majd kitalál valaki valamit ebbe a csoportba, vagy kitalál, nem talál ki. Hát nem tudom. 86-ban, amikor ugye hallgattuk a rádiót, és a Gyura, Rász Gyura, ez nagyon fogékony emberke volt,
és kreatív, és lehetőség volt mindenre. És amikor a rádió arról beszélt folyton, hogy nagy baj van a Forma 1 készítésével, mert nem lesz a magyar nézőknek ugye, ülőhely, nem jut oda az építkezés, meg WC problémák, nem lesz elég mozgó WC. Na hát, mondom a Gyurának, mondom, kellene egy játékot csinálni, egy viccet, hogy egy magyar Forma 1-et csinálni, és elmenni a Méhtelepre, hozni ilyen biliket, és egy táblát elakasztani, hogy na te pontosan te emlékszel, Gyurikám, mert te ebben már részt vettél. Hát akkor öltöztem be először. Igen, akkor öltöztél te be először. És akkor, hát ez egy akkora, hagyd ne mondjam, megcsináltuk, szenzációsan jó volt ilyen kerti kapából a magyar Forma 1-et, egy utánfutóval. Aztán a gép mindig elromlott, mert gyújtáshibás volt, meg úgy toltuk. De minden buli nagyon jó volt, és hát maga a játéknak a mondani valója olyan nagy, hatalmas volt, hogy nagyon nagy sikerünk volt a buszjárásban. Nagyon nagy sikerünk volt ebben. Mikor került hozzád a koporsó motiváció? Ekkor. 86-tól? Igen. És előtte ki csinálta? Előtte a Belány Joci. Előtte a Belány Joci csinálta, ebben a társasággal csinálta, csak én láttam, hogy a Belány Joci nem kreatív, ő, na mindegy, nem akarok negatívat mondani. És akkor innentől kezdve a koporsó, tehát mentünk még egy-két helyre, de innentől kezdve ehhez a társasághoz tartozott. A 87-es játék. Ott a Kurázsi Mama szekerét csináltuk meg. Az arról szólt, hogy na hát itt is a véletlen sorozata volt. Ugye, mert megígérte egy illető, a Buzsák, hogy hoz nekünk szamaras kocsit. Hát aztán eljött a buszjárás napja, hol a szamár, az istálóban beteg, kocsi van, azt oda tudja adni, jó van, add ide. Nem, azt se tudta odaadni. Aztán valonnan hírt kaptunk, hogy van egy könnyű, nagyon könnyű lovaskocsi a Bika istálóban. Mondom, nem érdekel semmi se, akkor mi húzzuk, vagy páran busuk, toljuk, húzzuk, nem érdekel. Akkor is itt készen van a játék, ember ki kell vinni. Na, következő volt. Ugye, gondold el, körülbelül 3 vadásznak megbeszéltük, hogy lőjenek varjukat. És idehoztak vagy 30 darab varjut. Emlékszel erre, Gyurikám, hogy ilyen... És azzal volt ez a hintó ki? Igen, na most akkor én megcsináltam körülbelül 16 kalickát. Úgy, hogy egy ilyen kerek paros lapot, és azt kipúrtam a izéket, kipúrtam ezt a paroslapot, gömböt, a szélét, és veszőket beledugdostam, beletettem a döglött papagájt fölakasztva a zsinórral, összehoztam, és akkor ez úgy szét, megtartotta az alját, és ilyen papagájok voltak kalickában, döglött papagájok, nevezik, a papagájok, miről beszélek? Varjuk. Döglött varjuk voltak, és körbe volt a kocsim. Na most ugye ezek a busúpapagájok, azért mondtam, elnevezték busúpapagájoknak a varjukat. És aztán meg a Kurázsi Mama szekere, fönt volt a kocsim ilyen koldus, meg egy ilyen arab nőszerű volt beöltözve, és akkor kocsis, meg ez, na, aztán hát a Bugya húzta a kocsit, rendesen, úgyhogy... A szamár, nem? Ja, a szamár helyett. A szamár helyett. Szamár helyett. A Bugya húzta. Na, úgyhogy de aztán itt is volt, ja Isten, volt olyan, aki hülyeségből, mert egy ostoron lógatta az egyik srác ezt a döglött varjot, és úgy lengette a népeknek, és akkor oda lengette a szájához, mondott el. Voltak ilyen, voltak, beleharapott, érted, azt a betyárját. És na hát, ugye,
Na, hát ennek is nagyon nagy sikere volt. 1900 jött az 1988-as év, amikor is, hát ugye az ember, ha gondol egy merészet, és hát én olyan típusú vagyok, amit magam egyedül is meg tudok csinálni, akkor állok elő vele, hogy na csináljuk meg. Történt a következő, ugye olvastam egy könyvet, többek között, amiben a Tersánszkinak a Kakuk Marciát. Nem tudom, olvastátok-e? Nem olvastátok. Érdemes elolvasni pedig. Kakuk Marci. Hát ez úgy megfogott engemet ez a könyv, két kötetes könyv volt. A második része arról szól a könyvnek, hogy képviselő választás van valahol lent Erdélybe, az Erdély egy részén, és ugye vannak a Kossuth pártiak, meg vannak ilyen pártiak, a Bihalgebbet, meg mi. És ez ahogy leírta, hogy zajlott le, hogy fiákkerral, meg mentek egyik falra a másikra, meg képviselő, meg ígért, meg a beszédek, meg mit. Na, hát mondom, mi volna így magamban, hogyha ezt a képviselő választás busójáráskor, így a busókkal megtűzdelve minden, de beöltözteti jelmezbe, mert a busójárás nem csak arról szól, hogy busók legyenek, mert valamikor a gyerekkoromban, a busójárásban, tehát az 50-es évek elején, vagy 40-es évek végén, ugye, hogy mutatok neked egy filmet, itt van, hogy 1938-ban, hát rengeteg jelmezes vonult fel a busójárásban, nem csak busók voltak. Na, ezzel a képviselő választással kapcsolatban, hát elkezdtem rajta dolgozni, meghozták a frankot, a cilindereket, a parasztányoknak a néptáncos ruhát, és a télevíz idején beöltöztettem őket néptáncos ruhába, meg képviselőnek, meg busókkal megtűzve, de igen, ám csak kellett szerezni hintókat. Na, elég az hozzá, hogy na, hoppá, van még egy, akkor Békás pusztára van 3, van 4. Akkor még, hogy mire tegyen fel a népi táncosokat, csak a Lőrinc Sanyi meghalt, az is eljött, hozta a spediter kocsiját arra. És az az ötlet honnan jött, Matyi bácsi, hogy lesz híd Mohácson, mert az akkor volt? Hát ez akkor, igen. Hát az honnan jött? Hát ez onnantól jött, hogy ugye volt valamikor képviselőválasztás, ez nagyon rendes ember volt, aki képviselőt állítólag Prakátornak hívták, aki országgyűlési képviselője lett, vagy akart lenni Mohácsnak, egy nagyon rendes, tisztességes ember, hát jót akart ő Mohácsnak, csak hát ő mondta, hogy de ez sokat ember volt? Nem, hát nem tudom, de Prakátornak hívták, és ezt onnantól tudom, hogy amikor gyerekkoromban, hogy ki volt, gyerekkoromban általában a január 1 és busójárás között szokták megtartani ugye a lakodalmakat a Sokacoknál, amikor hát nincs annyi munka, nincs mezőgazdasági munka, amikor ráérnek mulatozni meg. Na és így én voltam azt hiszem 2 alkalommal szigeti lakodalomban. Hát az egyik az unokanővérem volt, a másik meg még valami ismerősünk volt. És mind a 2 alkalommal jégen mentünk át gyalog. Zenekarostól, lovastól, mindenestől együtt. És akkor mondta valaki, akkor Sokacok mondták, hogy na Prakátor hídján megyünk át. És akkor mi az a Prakátor hídja? Hát ő ígért ugye Mohácsnak hidat, aztán valami olyasmi volt, hogy emberek, hát be van fagyva a Duna, ott a híd, tessék, megcsináltam. Valami ilyesmi volt, na lényeg. És akkor, mivel hogy képviselőválasztás, meg Prakátor hídja, meg stb., akkor kitaláltam azt a mondást, csináltunk egy festményt, és ugye egy képzeletbeli híd ívelt át, mert a szigeti oldalon lakott egy fiú, mohácsi lány szerelmes lett bele, és nem tudott átmenni, mert viharos éjszaka volt a Dunán, nem közlekedett semmi, se ladik, se komp, és olyan erős volt a vágya, hogy képzeletben egy hidat
oda képzelt és a képzeletbeli hídon át tudott menni. Na szóval ilyenek is fűzöttek hozzá ez a bizonyos... Ekkor a 88-as busójárásnál még mindig kevesen öltöztek be. Igen. Nem volt igazán nem. színvonalas a busójárás. De ennek mi volt az oka, hogy ilyen kevesen öltöztek be ezekbe az években? Kérlek szépen, akkor akkor vissza kell menni egy kicsit. Ugye az 55-ös, meg főleg a 61-es ilyen busó filmezések alkalmával ugye sokat költöztek be. Aztán amikor volt az a bizonyos dolog, hogy megrendezték a busójárást, ez 1965-ben, 65-ben volt, vagy 66-ban. Azt tudom, hogy 65-ben már ökröt sütöttek, csak azt nem engedték kimérni. De mindegy, nem ez a lényeg, hogy 65 vagy 66, a lényeget mondom. Erre az alkalomra, amikor ez a török űzéses busójárás volt, török sátrak voltak, meg háremhölgyek voltak, és akkor, hogy aperit kocintás után elindult a busó menet, hogy elzavarta a törököket, meg ágyútörgés, stb. Erre az alkalomra csináltattak akkor az akkori város vagy az állam 120 darab ruhát. Na most a sokacok is ott voltak, meg ott volt a 120 darab ruha, akik kiosztottak részbe gimnazistáknak, aztán sok roma gyerek kapott ruhát. Igen ám, mint amit említettem, nem tudom, hogy ezt megelőző megbeszélésen ott voltál-e, Gáborom, amikor mondtam, hogy 1980-ban a Kultúrházban számtalan olyan maszk volt, ami nem volt belülről kiparagva. Ami faliképnek gyártották, tehát faliképet, majd később rátérek erre. Tehát faliképnek, és ez hiába volt rajta a bőr, vagy nem lehetett hordani. Hát sima deszka volt a benne. Még volt, amelyik az orra sem volt kivakarva, semmi. És akkor persze, hogy a hónalat viseltem, mert viselhetetlen volt. Hát meg nem csak az, hát hogyha a roma gyereket kapott ruhát, mondjuk, hát ő nem hordta, mert egy roma nem tudja 2 percnél tovább magán hordani a maszkot. Hogy miért, nem tudom, hát nem tudja, nem. A hónalat viselte, ugye, mert én vagyok a szép, engem üzletek, mert én vagyok a bosó. És akkor innentől kezdve azok, akik tiszta szívvel, lélekkel busóztak és hazul hozták ruhát, azt mondták, hogy én ebben a társaságban nem ködösködök. Ezek voltak a nem ködösködök. Igen. Sokacok? Az akkori sokacok, érted? Akkor számított az, hogy kivonultak inkább igen. A sokacok a busójárásra? Így, pontosan. Ez meddig tartott? A 90-es évek közel? Nem, már Gyurikám, már hogy meddig tartott? Igen. Ez végig. Már mindjárt csak ez sokkal később. A sokacok egész addig maradtak ki, amikor nem tudom most a dátumot, ezt a sokackő vezetője jobban tudja, amiket csak ők megjelentek. Mert, mondom, nem akarok elővágni a dolgok elé. Ekkor 88-ban, ha magamat kivonom a busójárásból, magunkat, hát ha van 10 busó, akkor sokat mondok. Mert akkor már kevesebbek voltak a ruhák, sokkal kevesebbek, mert egyszerűen azt csinálták, hogy kiadták a kultúrázból, kiadták a ruhát, és nem vitték vissza. És nem volt eszköz, nem volt, amivel visszaszerezzék. Sokan eladták, és így a kultúrázi ruhák szinte eltűntek. Én 7 darabot, ami most is itt van, és kultúráznak a nevén van, nevezzük úgy, amit én megőriztem, talán ezek vannak a régi ruhákból. 7 pár bocskort a Rapás Sanyi, akkor ő volt a raktáros, nem is, kérdeztem tőle, hogy te mondom, bocskor nincs véletlenül. A magyikám azt mondja, de van, de 7 pár van még a 120 párból. De hát azok is mind azt mondja, hogy el vannak szakadva, szét vannak taposva, penészesek, minden. Hát mondom, nem baj, add csak ide akármilyen rongyosak, add csak ide majd. És akkor párjával voltak úgy összekötve, azt elhoztam, és akkor itt én a műhelyemben
Hát először is megpucoltam őket a penésztől, meg a sártól, meg a prütyitől, és fölpuhítottam a bőrt, ugye, és akkor amit lehetett megvartam, helyrehoztam, megvartuk, jobban mondva, és akkor megpróbáltuk őket úgy, ahogy lehet használni. Tudtunk is bele, hiszem 5 párat életet tudtunk eltenni, hogy tudtuk is használni. Na, szóval 88-ban ott tartottunk, hogyha kivonom magamat a busújárásból, akkor nem sok. Erre nagyon érdekes kép van, itt a kiállítótermemben van egy 88-as busújárású képem, ott vagyunk a lovaskocsikkal, fiákerokkal, fölülről az erkéről van fényképezve, és magunkon kívül a képen nincs busó a téren. Szóval nagyon-nagyon elgondolkoztató dolgok voltak. Aztán jöttek ugye a következő évek, amikor is hát mindig egy ilyen aktuális dolgot találtunk ki, most nem akarok... Közbeszólok egy kicsit, igen. Hogy ugye a színház, a Pécsi Színház rendezte meg ezt a busújárást 65-66. Igen. Az csak egy évben volt? Igen. És akkor utána már azt mondták a sokacok, hogy ők nem akarnak ezen. Így van, így van. Tehát az egy alkalomért ennyire megsértődtek, hogy azt mondták, hogy nem. Ez alatt tehát volt egy, most ugye 30 év távlatában, 25 év távlatában kicsit nehéz visszagondolkozni, hogy mi hogy következett. De olyan téma is volt, amire ugye szemtanúja voltam. A gyülekező, volt egy busó szépségverseny, ami a szépségverseny ilyen számmal voltak ellátva a busok, és ez a busó szépségverseny az önkormányzat lépcsője előtt valahol ott zajlott, ott volt egy bizottság, stb. És akkor ott fontozták meg, stb. És hát azt a 30 busót, ami volt még eredeti busó, ugye oda kérhették, és ők elmondták, hogy ugyanúgy, ahogy most mi velünk csinálták, a nem hozzáértők, zsűrizték le a maszkjainkat, és mind a te maszkodat is lefikázták, ami hát elszorul az emberek a torka, mert nem ért hozzá, ugye? Na, itt is pestiek voltak, akik zsűrizték a maszkokat, és akkor én jöttem a Sokackör felé, tehát a Kazinci utcán, a Szekerestől jöttem, és odaérek a Sokackörnek az utcájához, kereszteződéshez, és én nagyon ismerem az illetőt, Cserinásznak hívták, itt lakott a Gólya utcában, sovány emberke volt. Kérdezi tőle valamelyik, sokat szól, hogy értettem, hogy mit kérdez, hogy na, mi van, mire jutottál? Az jebemti, érted, minden, fogta és a földhöz csapta a maszkát, és megtaposta, összetörte. Azt mondta, ez a maszk, a legősibb maszk az egész busújárásban, ez nem jó ő nekik, ezt mikázta le, meg ilyet, értem, mert kicsi, azt mondja. Valami kicsi, az volt a baj, hogy kicsi, most meg az a baj, hogy nagy. Na érted, és akkor többen ezt csinálták, és földhöz baszták a maszkot, azt mondták, ezek több, és akkor tudod milyen a sokat szerdám, akkor nem, na innen, ettől kezdve, így mondhatom azt, hogy nem egyszerre vonultak ki, talán 2 vagy 3 éven keresztül, mert azért volt egy-két nagyon-nagyon lelkes sokat ember, aki még ott maradt a busújárásban. És mikor kapott erőre újból a busójárás, hogy most már ilyen nagyján nőtte ki magát? Kérlek szépen, mikor kezdődött? Kérlek szépen, ezt talán 90-es évek elején? 90, mindjárt, várjál csak. Igen. Hát ugye várjál, mindjárt mondom én neked. Csináltuk, ezt a bizonyos 88-ast elneveztük ugye Marica hídnak. Aztán a Nemzeti Színház, azt tudjátok, hogy hova építsük a Nemzeti Színházat. Ide építették, nem jó, oda építették, ott se jó.
ott lebontották, akkor oda építették, és akkor csináltunk mi egy nemzeti színházat, hogy propaganda, építsék Kölkedre, mert hát ott van hely még most. Az hanyas évben volt? Nemzeti színház ez 89-ben. Akkor volt a vízlépcső. Tudod, hogy legyen vízlépcső, vagy ne legyen vízlépcső. Ez mind majd, aztán világkiállítás. A világkiállítási transzparens volt. De aztán volt a kárpótlás. A kárpótlás... Már 90-es évek elején. Igen, volt a kárpótlás, ez 92-ben volt. Hát itt is csináltunk, az is, a filmen valahol rajta van, ahol ugye rólam szól a film, vagy ki a kárpótlás hivatalt csináltunk, telefon, aival, minden, nagyon jó hangulatos volt, és az Ópi volt a hivatal segéd, és akkor csinálta. Nagyon jó volt. Tehát nem csak busó volt, hanem jelmez is volt, és valamit mondott. Aztán ugye jött a Duna visszaterelés. Amikor is ugye egy hatalmas nagy, na ez már rajta van itt az én magnumon. Emlékszel egy Gyurika, amikor jönnek itt be, meg esik az eső, meg ugye éppen egyik nap azon gondolkoztam, hogy visszanézve mondjuk 93-ra, hogy milyen naívak voltunk, meg szinte semmi nem volt, meg hát a mai szemmel nézve ugye mondhatnám azt, hogy nevetségesek is voltunk egy kicsit. De olyan érdekes, hogy hát mert nem volt más. Érted? Mert nem volt, de ebben is, hogy mi azt csináltuk, mi voltunk a legjobbak. Mert tőlünk nem volt semmi más. De mi az, ami beindította a 90-es évek közepén, ezt újraélesztette ezt a... Kérlek szépen, amikor most már azt eredményez, hogy 1000-en vannak benne. 96-ban, amikor megalakult a Mohácsi Busó Klub hivatalosan. Előtte mi az egy csoportot alkottunk. Akkor már voltunk a csoportban, mondjuk úgy, hogy 20-an. Jöttek, bekéreteztek hozzánk, jöhetek, gyere, nagyon sokan jöttek. De ahogyan jöttek, következő évben elmentek. Mentek is el, de nem azok, hanem itt voltak, mit tudom én, 3 évig, itt voltak 2-3 évig, és ők külön csoportot alakítottak. És nem innentől vitte el az embereket, ez mind megmaradt, hanem alakított egy másik csoportot, és hoppá, egyszer lett egy csoport, lett még egy csoport, és itt a Mohácsi Busó Klubból, innentől ebből a helységből, mondhatom azt, nőtte magát ki az egész busjárás ilyenre. Még nem, amikor egyik évben, úgy visszanéztem, ugye mert mindig mi mentünk elől a menet elején, és visszanéztem, hogy hányan vagyunk. Úgy meg voltam lepődve, nézzétek gyerekek, mennyien vagyunk. Hát ez már 100 busó van. És ez mikor volt? 2000 környékén? Hát ez körülbelül, nem, előtte már. Ez 99, 98, 99-ben. Már akkor láttam, hogy 100-an vagyunk, és akkor egyszer csak, amikor következő elmúlt 2-3 év, megint ugye elől mentünk, bementünk a térre, még mindig jönnek a busók. És ez egyszerűen, de az rengeteg ember jött a fölvonulást nézni. Annyi ember tömeg volt, hogy az embernek a szíve, főleg aki kocsin ült, ugye magasabbról látja a dolgot, hát úgy fantasztikus érdekes, nagyon szép. És akkor a busóállatszorogásba később csöppenték bele, ugye? Hogyne. Az minek a hatására, vagy hogy volt az egész? Hogy volt? Gyurikám, mert ellopták akkor a második maszkot. És most körülbelül hány éve falsz? 2002-ben nyílt meg, 2000-ben, mondjuk 99 óta. Faragsz. Igen. 1999 óta paragok, és akkor... Mindenki is a hatására? Hát igen. Ugye, mert itt volt a társaság, ide jött, vagy a másik helységben voltunk akkor már. Hát ide jöttek be, vagy 100-an emberek. Ugye kaja, stb. Buli volt utána este, és egy olyan illető, aki itt voltak vendégségbe, elköszöntek, mentek ki.
és a kapu alatt ott volt a spediter, a lovaskocsi, ló nélkül, és aki jött, a Kovács Sanyi, levette a maszkját, és oda földobta a kocsira. Nem hozta odáig hátra be. És akik mentek ki, azok látták, hogy ott van rajta egy maszk, leemelte és elvitte. Ezt később tudtam meg, hogy ki vitt el, nem lehetett már utána menni. És elég, tehát az... Na ez volt az első hogy mondjam, indíték, hogy nagyon sajnáltam azt a maszkot, mert ott van az a maszk, a jobb szélső az volt az. Azért, melyik a kecskeszakállas? Vagy a... Igen, a kecskeszakállas. Az. Igen. Az érdekessége az, hogy ugye az volt az én első maszkom 80-ban. Ebben a maszkban voltam sok éven keresztül, egy pár éven keresztül mondjuk úgy, és azt ki csinálta egyébként? Nem tudni. És honnan van? Azt a kultúrátból, ezt hozta ki először a kultúrátból a Joci. Na most... És ez milyen idős maszk volt már akkor, amikor... Hát ez egy egylapú eredeti kapán maszk volt, hogy milyen idős, ezt nem tudom neked megmondani. Nem tudom. Egy idős maszk volt. Nagyon gyönyörű volt a a pestése. Nagyon érdekes színe volt ennek a maszknak. Ha tűz volt, akkor szinte mint a maszk is égett volna, tehát más szint árnyalatot kapott. És olyan érdekesen volt megfaragva, hogy gondold el, ilyen apró kis esőcseppszerű vájatok voltak az egész arca, mint a vésőnek a nyoma. És akkor a kis japán, itt a $200 megveszem a maszkot. Hát ezekre mondom, nem adom el. $200, itt van $200. $200 akkor több volt, mint egy havi kereset. És én nem adtam oda. Volt, akik odaadták, oda, hogy levetették, odaadták. Na, én nem adtam oda. Hát aztán oda is. 99-ben kellett ahhoz, hogy paragjak annyit, hogy 2000-es busújárásra már tudtam árusítani, volt sátram, és ott tudtam árusítani busómaszkot. És akkor Berta Máriának így üzenti, hogy akkor... Igen. Megmondtam a Máriának, hogy tessék, az én paragom maszkokat, úgyhogy amit megígértem, megcsináltam, mert számon kértek egy kritika indítatására. Na szóval is abban az időben, tehát ez 99-re volt az, hogy a busójárás hirtelen ugrásszerűen fölfejlődött, tehát monumentálisan. Tehát akkor már ilyen 150-200 busó volt? Igen. Akkor már 150 busó volt. És a mágiát az gyakorlatilag mióta csinálja? Tehát mágia az volt régen. Az elejétől fogva. Igen, és a koporsó az... A koporsó az úgy szintén a 67-68-as években akkor újították be, de az is egy tehát előtte akkor nem volt koporsó. De mágia az volt, de koporsó az nem volt. Így van. Mágia volt, de koporsó nem volt. A koporsó az a 60-as évek második felébe lett beújítva. Hát ott félelmetes dolgok történtek, mert ugye fölmentek a busuk a mágiára, és akkor meggyújtották körbe a mágiát, égett, egy utolsó pillanatban ugrottak le, majdnem, hogy már sikítozott a jó nép, hogy ott égnek a busok, amikor leugortak. Körözte át a tüzen. Volt egy-két érdekes dolog, hajmeresztő dolog. De jól tudom, volt olyan időszak is, amikor nem koporsó, hanem kiszebábú is volt? Tehát régebben? Én nem emlékszek kiszebábúra, egyetlen egy kiszebábúra. Én régi fekete-fehér videófelvételt láttam benne. Én nem emlékszem rá. Évekből talán. Nem tudom, lehet. Nem tudom, én nem emlékszem meg. Nem emlékszem meg. És politikai felirat az mióta van rajta? Hát azt én csináltam. Az mit jelent, hogy a koporsón. Amióta hozzád került a koporsó? Igen. Előtte nem? Amióta én hozzám került a koporsó, itt mindig egy kis politikai csikkelődést oda tettünk. Én úgy érzem, hogy nem... Belefért a farsamba, nem volt jogtalan. Nem hátra mozdítottam ebben a busójárást, meg a farsangot, meg a politikát, hanem én úgy értem, hogyha olyan kritika volt, akkor előre. Nem. Tehát
és soha nem voltunk, hogy is mondjam, gusztustalanok. Nem léptük át azt a határt, ami még buszjáráskor el nem fogadható. Tehát ez szinte, hát ugye amikor úgy éreztük, hogy az országunkat tiporják, akkor ezt szóvá tettük. Szóvá tettem, és hát ez nagyon szép beszéd, vagy szöveg jött ki a koporsóra, ami rá volt írva. Aztán ugye ez éveken keresztül így ment, és kaptuk a visszajelzést, hogy nagyon-nagyon sokan kedden azért mennek ki a busújárásba, hogy elolvassák, hogy mi van a koporsóra ráírva. És akkor én azt mondtam, hogy na, akkor ez érdemes így tovább folytatni. Persze, én azt hiszem, a világon nincs olyan dolog, aki mindenkinek egyformán tetszik, vagy jobban, vagy kevésbé, vagy lehet, hogy olyan, aki éppen én nekem ez nem tetszik. Ez így van, ilyenek vagyunk emberek. Ha másik oldal írná rá, akkor meg lehet, hogy nekünk nem tetszene. Matyi bácsi, és az, hogy egy civil szervezetet hoztál létre a Busóklubból, az például milyen indítatásból? Hát honnan jött ez? Több ember ötlete, vagy összeültetek, és ezt csináljuk meg? Nem, ez most ne vegyétek, na mindjárt mondom a célt is, ne vegyétek úgy, hogy én mostan babérleveleket szeretnék magamra aggatni, de ez is nekem jutott eszembe, hogy hivatalos klubbá kellene előlépni, mert így pályázatból kaphatnánk pénzt. Tehát így hivatalosan is kaphatnánk pénzt. Ez nekem jutott eszembe. És akkor az összes vele járó papírmunkát, utánajárást, ez nem egy év alatt. Volt olyan, hogy elvittem egy ügyvédhez, hogy segítsen megcsinálni. Hát elnézést, de nem csinált semmit. És akkor elkihoztam tőle a papírokat. Hanyadik nekifutásra jött ez össze? Nem, én egyfolytában ez első nekifutás, mert én állandóan csináltam. Tehát én állandóan benne voltam, Gyurikám. Én elhoztam az ügyvédtől. Nem volt olyan, hogy elvitted a pécsi cégbíróságra, és akkor visszadobták, mert valami... De. Úgy értem ezt a többet szerint. Nem, de várj, érdekes dolog volt most. Ugye elhoztam attól az ügyvédtől, és akkor fölvázoltam, hogy mit szeretnénk, meg stb. És elmentem egy másik ügyvédhez, és mondtam neki, hogy miről van szó. Na, ő készséges volt, ő összeállította a pontokat, megfogalmazta, megcsinálta, megfogalmazta, tehát mi írtuk, mondom, a csontvázat, hogy mit szeretnénk, és akkor ő felépítette. Aztán az ügyvéd odaadta nekem, és akkor én kijavítottam az ő dolgait, és akkor még egyszer bement a szövegszerkesztésbe, és akkor így megkaptuk, beadtuk Pécsre, és egyből jó lett. Tehát, na most itt is, hogy azt mondjam, hogy az ügyvéd urat én javítottam ki, meg egészítettem ki, meg töröltem, meg hozzáírtam, meg változtattam át az ő megfogalmazását. És így jó lett, és elfogadta a pécsi bíróság, és akkor megkaptuk a hivatalos okmányt, hogy elfogadtak bennünket, bejegyzést, megkaptuk az adószámot, megkaptuk a bírósági bejegyzésszámot. Ettől a perctől kezdve hivatalos klubbá vagyunk, megkaptam ezt, akkor írtam a kultúrháznak, a Leál Gyurinak, a polgármesternek. Hú, hát nagyon örültek, mindjárt adtak is 20 000 forintot, úgyhogy... Ez 96-ban volt? Igen, ez 96-ban volt. Ja. Most 25 évesek vagyunk, ugye? 15. Vagy 15. 15. 15. És ha jól hallottam, voltak ilyen a téren szóló zenével is aggályok, meg problémák. Persze, ja, na, hát ez 93-ban történt. Ez 93-ban történt, de ennek éveken keresztül előzménye volt ennek is már. Hogy ugye itt nekünk
nem voltak például sokat kazettáink, sokat zenénk. Hát amit összeszedett egy-két gyerek, ebben volt a Tito féle halálakori éltetés, ez a Jugoszlávió nevű dal, meg mindez volt, az agyam majd szép. Tehát nem volt más se, valamit föl kellett tenni. Magyar nótát nem tehetünk föl, cigányt nem tehetünk föl, ha valami szervet vagy sokacot kellett, tehát ezt találtuk, ezt a Jugoszlávia című kazettát, aztán ez ment itt. Tehát ez itt csak magunk között ment, itt. Elérkeztünk ugye 90-es évek, és én mondtam a minden gyűlésen, Kövesköti Péternek, de mondom, Péter, kellene valamit csinálni, ne arra ugye a zenével, mert így olyan süket a busójárás, holott én tudtam azt. Én tudtam azt, hogy emlékeztem rá, hogy azokban az években, amikor volt ez a megrendezett busójárás, akkor a tetőkön ilyen nagy hangszórók voltak. Ez a 65-ös? 65, 66, 61, 60-as évek második felében. A tetőkön ilyen nagy hangszórók voltak, és ott igencsak nyomatták a mancsisokat zenét. Szóval nagyon jó zenét adtak. És én tudtam, hogy valahol ennek lenni kell, valahol kazettának minden, hát ez nem élő zenében ment. És én ezt előtte éveken keresztül mondtam, hogy valamit kellene csinálni. És 93-as év eljött, egyszer csak ott állunk a téren, és valami ilyen jódli zene, érted? Isten az adja! Jódli zene, sváb jódli zene. A tetőn. Engem úgy nagyon melbe vágott, de nem is tudtam, hogy most mit kezdjek vele. Tehát, volt egy olyan előzmények, bocsánat, hogy közbevágok, Matyi bácsi, hogy azért a sokacasszonyok mindig szóltak neked, hogy Matyikám csinálj valamit, mert nem. Igen. Nem sokat zene. Igen. Jöttek az emberek hozzám nagyon sok alkalommal, ez alatt, hogy a gyerekek a zenével csináljatok valamit. És ekkor is, amikor a jódli zene jött, akkor oda tudták, megismert engemet, ugye, mert éveken keresztül a Kovács, a Suti, a fuvaros, az idős, a Pista. Pista bátyám, Matyi, hát mi ez? Hát az Úristen azt mondja, hát nem szégyelitek magatokat, hát valamit te csináljátok valamit, így mondja nekem. Ugyanakkor, mikor levettem a maszkot és beszélek a Sutival, a Krisztának a főnök asszonya, az is sváb. És oda jön hozzá, megfogja a kezemet, Matyi, azt mondja, tudja, azt mondja, amikor a sokat zenét hallgatom, egy sváb létemre, de pezseg a vérem, és hát azt mondja, de most ez alkalomra, hát most én tudja, sváb kórusban énekelek, de hát most a sokat akarok hallgatni, és azt mondja, nézze meg, hát, de te valamit csináljanak. És akkor intettem a srácra, mit tudok már csinálni. Intettem a srácra, hogy gyertek gyerekek, jöttek utána, fölmentem a lépcsőn az emeletre, és fölporogattam a hangfalakat, meg mindent. Akkora ilyen asztal volt, minden ez az asztal. És elhallgattam. Hát nem tudtam, hogy elhallgatni, 100 izé volt, ott összekevertem. Ennek hallottam hírét. És élőzene nem volt egyáltalán? Nem volt. És akkor... De az hogy nem volt élőzene? Nem volt tambogások? Nem volt. De hát voltak alkalmanként a Peti cigány tambura zenekart fogadták meg a Kercsicsánka még énekelt, addig ő is mindig a Brüdelite Trinket énekelte. Na szóval így voltunk akkor És színpad az volt akkoriban? Voltak műsorok? Nem. Az már később jött a színpad, később jött de hát az is nagyon jó szervezések, ugye. De nagyon minden hibán átmentünk. Ami csak létezett a busújárás, minden hibán átment. Ugye amikor jött a menet, akkor még nagyban népi táncoztak. Aztán a népi tánc, amikor magyar zenére szólt, akkor magyar zenére vonultunk be meg. Szóval nem vagyok én akkora sokat, de ez az egy nap, tudod, hogy busújárásban. Akkor csak sokat. Itt sokat legyen. Akkor csak sokat legyen. Ugye. Hát én is magyar szülők gyereke vagyok, de nem is tudok sokat szól, de busújárásban sokat vagyunk, az készen van. Na, és hát aztán ugye itt is a színpadra, hogy rákérdeztél, hogy voltak később már színpadok, itt is az volt a baj, hogy a szervezés az úgy szólt,
hogy elszervezték az időpontokat, hogy már rég bent voltak a busok, nem még ment a nem szóval, busok olyan másodlagos vagy harmadlagosak voltak, tehát nem volt jó a szervezés. Véletlenül vagy akaratta, nem tudom, de kettő közül valami. Matyi bácsi, és a busok seregszemléje az mikor jött be így az egész busójárra? Az se volt mindig, nem, hogy lefényképezik keddenként vagy vasárnaponként fölállnak a hát ezt is értem, ez mióta? Értem én. Hát ez is meg annyi, de most nem is jut eszembe hirtelen, hogy mennyi mozdulat, tehát a busójárás, a mostani busójárás, az újkori busójárás, én mondhatom azt, hogy az szinte az én ötleteimre épült fel. Minden. Minden. Ez is, amit most mondtál, mint hogy legyen egy panorámakép, én találtam ki, meg nagyon sok mindent. Hogy összejött ez egyáltalán valaha, ez a szeregszem normálisan? Persze, volt egy totálkép, meg csak... És azon mennyi busó szerepel? Körülbelül 50-60 busó volt a lépcsőn. Na, hát az is, hogy a polgármester előtte nem fogadta, a Kuti Pista nem fogadta a busókat. Na, azt is szóvá tettem, megírtam a izébe. Utána már lett kitéve, a Szekó az fogadta, ugye itallal, pogácsával, de hát aztán nem engedte be őket. Ott is, hát de jobb is, hogy nem kell bemenni a busónak a önkormányzat épületébe, szerintem nem kell, mire mit keresett. De most már kezd kialakulni, hogy a Dunai átkelés például. Hát kezdjük ott, hogy a Dunai átkelés is, azt ketten együtt a Csoszival csináltuk, itten szerkesztettük, hívtuk életre. És az mi Csoszi? Az ODTV. És az mióta van az átkelés? Gyurikám, 93? Gyurikám, körülbelül, várjál. Körülbelül. Ez is egy nagy látványosság lett, mert több ezer. Igen. Matyi bácsi, kicsit térjünk rá az állatfaragásra, de itt azt hiszem a Gábor az inkább kompetens ebbe a kérdésbe. Hát kérdezi Gábor, hogy... Hát ezt a stílust, amit maga kialakított, ami magára jellemző, azt hogyan találta ki, vagy hogy jutott el idáig? Vagy mik voltak azok a példaállatok, amiből kialakult ez? Kinek a munkáit nézte szívesen? Első pillanattól kezdve én nem néztem más paragónak a munkáját, mert engem nem tanított senki paragni. Tehát engem nem tanított senki paragni, amikor mondom, volt az a ominózus dolog, utána lehoztam a gyalupadot a padlásról, meg kiélesítettem a szerszámokat, fogtam a fát, és elkezdtem paragni, és hát az első kis maszkom, az hasonlított a mostani úgynevezett ez a támos, sematikus maszkhoz. Főleg a Késics Gyuri bácsinak a meghalt a maszkjához hasonlított. Aztán a negyedik, az már nem. Negyediknél kitaláltam azt, hogy én azt a támot elhagyom, mert így az eredetihez jobban hasonlított. Na most hogy külsőleg a forma, az hogyan jött, hát az évek alatt jött ki. Azt nem egyből találtam ki. Olyan érdekes, hogy a maszk, tehát a maszk, ahogy meg akar születni, az úgy vezetett engemet. Szinte a vésemet ő vezette, hogy mit csinálja. Volt egy, meg van is, majd megmutatom, egy kb. 150 éves maszk fönapalon. És az, amikor paragást paragtam, az itt volt, ott úgy, mint az a sárgás-barnás, az egy másolat különben, az ott lógott fönt, úgy eldugva. És én azt nézegettem, és már majdnem egyszer eltüzeltem. És amíg rájöttem, hogy annak a maszknak a maga tekintete, hát az egy csodálatos valami. Első nézéssel senki nem fogja felfedezni azon a maszkon, hogy az mit akar mondani, vagy mit akar jelenteni. Sok-sok kommunikáció kell a maszk meg én köztem, vagy valaki között, amíg
elárulja magát, még fölfedezi, hogy oppá, Jézusom, hát mit is akar ez mondani együtt az egész. És akkor így kezdtem el gondolkozni, és a gondolataim vezettek oda, meg az a maszk, hogy körülbelül milyen legyen, hogy az egyik szemem nevet kacsintok vele, a másikkal nézek meg, mit akar mondani, az arcalma, meg a száj, mit akar jelenteni, és akkor rájöttem arra, hogy hát ez egy nagyon, nagyon érdekes valami. És egy olyan primitív faragás, hogy az valami eszméletlen. Eszméletlen. Úgy vannak égetve dróttal a fogak, mert nem volt szerencsétlennek száma talán, vagy valami, és az a maszk vezetett, jobban mondva, az a gondolatsor, amit a maszk övez, az vezetett engemet, hogy most ilyen maszkot faragok. És milyennek kell lenni egy állarcnak? Milyen szempontoknak kell megfelelnie? Hát ugye először is, hogy viselhető legyen. A másik, mivel hogy ugye a Mohácsi Busó maszk az emberi arcot ábrázoljon, egy groteszk pillanatot, az a jó, hogyha egy maszk arra asszociál, hogyha valaki arra ránéz, mint hogyha ezt a figurát, ezt az embert, ezt én láttam volna valahol, akár egy kocsmában, vagy akármilyen arcmimikát csinál, de az a jó, amelyikre, például véletlen történt, hogy van egy maszkom bent, mikor lecsupaszítottam róla a szarvat meg a szőrt, és egy másként öltöztettem, fölkörítettem, akkor döbbentem rá, hogy ez az arc, meg az egész a Belmondo, a tiszta Belmondo. És ezt nem akarattal csináltam. Na szóval, hogy mi a jó maszk? Az igazi busó maszk, az ez, amiről én beszélek, az a bizonyos támos, ugye, mert az a tám az úgy jött létre, hogy ha egy trófeát rá akarnak tenni a falra, akkor előtte kell csinálni egy keretet. Egy fából egy keretet. És arra a keretre rá kell dolgozni a szarvat, meg azt a kosfejet, vagy nevezzük akárminek. Na most ezek a támos busó maszkok is úgy néznek ki, mintha egy alsó keret van, ugye, ami neki támaszkodik a falnak, és akkor arra van rátéve a busó maszk. Hát ez fali képnek gyártódott, ezek nem igazi busó. De ha nem támos, akkor amit csinálsz, akkor igen, az úgy könnyebben kimélyíthető? Igen. Könnyebben. Nem a kimélyíthetőség. Akkor jobban ki lehet mélyíteni vele azt, vagy az nem? Viselhető, Gyurikám. Hát arra próbálok én. Én mert nem könnyebben ki, mert nehezebben, mert többet kell kiszednem én nekem. Így nézd meg itt, amire... Hát akkor viselhető. Viselhető, van maszk, igen. Hát ide ehhez, megmondom neked, amit én faragok, ide egy icipici kis szobrászkészség kell. Szobrász elképzelés kell. És hát ebbe a faragóknak a 99%-a nem fog belemenni, nem egy belemerő üzletbe vannak képviselve, őket nem érdekli. Hát engem meg az, hogy én meg busómaszkot faragok is. Ennyi az egész. És a színek azok? Hát a színek... Hogyan jutnak eszedbe? Hát az nagyon sokat kísérleteztem a színeken. Az nagyon sokat. Ugye abban nem szeretnék abba belemenni, hogy olyan legyek, hogy mint a többi, hogy fekete maszk, piros száj. Hát hátam borsózik. Mert aki ennél többet nem tud, az én előttem nem paragónál, ez van. A busó maszkon valamikor nem voltak piros szájak. Azt meg lehet nézni a régi fényképeken. 1900, mondhatom azt, hogy 70 vagy 66, 70 óta, most 70-ig volt egy-kettő. De utána jöttek divatba ezek a piros szájú ripacs, bohóc busók. Amit mondtam is, hogy idéztem, olyan szépen, amikor volt ugye, hogy na a másik. Hát amikor az önkormányzat nagy termében
volt egy megbeszélés, ez körülbelül egy október vége, november elején volt. És fölvetettem azt, hogy legyen, mivel hogy a fiatalok kapcsolódjanak be a busómaszk faragásba, hogy ne csak ez a 4 ember faragjon Mohácson, és hogy legyen alkalmuk a munkájukat kitenni, hát legyen évente busójáráskor busómaszk faragó kiállítás. Hogy legyen alkalom arra, hogy tessék, itt van, tegyék ki ezt a képet, hogy aláírom a nevemet, ezt én faragtam, és akkor hát ezt már nem lehet, ezt már nem lehet, mert már nem lehet. De akkor odáig jutottunk, hogy mégis lehetett, csak nem a Kossuth Filmszínházban csinálták meg, hanem a Batrában volt les. Itt is ugye begáncsolja, hogy nem lehet. De akkor következő évben már lehetett. Na most, hogyha innentől számba veszed, Gáborom, hogy akkor hány faragó volt, mondjuk 6-7, még annyi se. Hát jó, 6-7. a Batrában 5 volt. 6-7. Batrában volt 5. Hanem nem sokan vitték be. Batrában volt 5. Ott voltál? Ott voltam, én már vittem akkor. És az 2001 környékén igen, volt, úgy valahogy. Igen, így, 2001 környékén. Igen, 2000-ben vagy 2000 így. Na, ha most azt veszed, hogy akkor nem vitték be, meg ha voltunk 5-en vagy 6-an, most hányan faragunk? 30-an? 30-an gyerekek is. Gyönyörű, szép munkákat adnak le a fiatalok is. Csak a fiataloknak meg kell mutatni, hogy ne azt faragjál, hanem busómaszkot faragjál. Na, ilyenek vannak. Hát a másik az, hogy ugye valamikor, most a régi világról beszélek, voltak azért sokat között olyanok, akik mindig kitaláltak valami játékot. Tehát a busójárásban összeállt egy csoport, és egy játékot találtak ki, hogy hogyan verik át a népet, meg az asszonyokat, meg stb. Vagy akárki. Tehát játszás volt, a játék volt az egész. Ez sajnos elfogyott, elkopott, és nincs játék. Na most a mi csoportunk az 1-2 játékot némelykor kitalál. Mint például? Tavaly utolsó. Nem volt jó? Az a mobil oltóközpont, a H1N1, és akkor bevittünk menyecskéket. Na de hát ott egy egész nagy tér rajtunk nevetett, meg szórakozott. Most ugye több ilyen játék kell, itt ezt játsszák, ott azt játsszák. Hát ugye a törökverést, ugye amikor a szombati nap, amikor koszorúzunk. A szombati nap a törökverésünk, ugye. Arra is azért azt is én találtam ki. Kíváncsi, tehát jó. Koszorúzás is. Már 5 évig koszorúztunk, nem vette észre senki. Mikor mondtam, hogy valami zene kellene, vagy valami. Mi, hát ti ezt csináljátok? Hát persze. Hát ha nem akarok látni, akkor nem látom. És erről az egész busó legendáról mi a véleménye, hogy ez igaz lehetett, vagy ez egy kitaláció, ez csak egy történet? Hát melyikről? Tehát ez a török kiűzés. Hát Gáborom, van az A változat. Az A változat. Az pedig úgy szól, hogy a török kiűzése után itt egy hatalmas nagy űr támadt, tehát nem voltak emberek. Elhagyták Mohács környékét a népek. Ekkor kezdődtek a betelepítések. Kezdték betelepíteni a németeket, a svábokat, a sokacokat, a szerbeket. Zsidók letelepedtek Mohácson jó néhányan. Kezdtek visszajönni a katolikusok, meg a reformátusok, külön-külön negyedet. Most, hogyha megnézed Mohács város szerkezetét, a mai napig is elhatárolódik. A sokacok, a szerbek, a németek, a svábok, a katolikusok, a reformátusok, a magyarok ott lent, a Jókai Mór utca alatt. A sokacok az 1720-as, 30-as években jöttek ide, úgynevezett ferences papok vezetésével. Először mondott valaki egy hülyeséget, és pedig a hülyeség, ugye ezt figyeld meg, ugye? Valamilyen Lázár pátriárka vezetésével. Hát a katolikusoknál, meg a Ferenc nincsen pátriárka. A pátriárka a szerbeknél van. Tehát a sokacokat nem a pátriárka vezette ide.
a sokacokat, de a szerbeket lehet, hogy a patriárka vezette. A sokacokat én szerintem, meg én tudomásom szerint, a perences papok, akik a perences rendi papok, akik az Adria partján, nem tudom milyen város volt a perencesen nagy komplexumok, és onnantól hozták, azon keresztül jöttek a Balkánról a sokacok Mohácsra. És akkor, ugye, hogy a Gyuri mondta, itt keresztelkedtek meg, szinte csoportosan. Vannak is feljegyzések, de egyébként jó, hogy már múltkor elmentünk a Budzsáti Ácshoz, és ugye eddig úgy tudtuk, hogy csak az Áda templomban, meg a Püspök templomban, tehát hogy Mohács külvárosába keresztelkedtek, meg házasodtak össze a sokacok, de ez egyrészt igaz, itt voltak a legtöbben, de viszont a belvárosi templomban is, ott is voltak, sőt régen voltak ott is sokat. Hát az a legidősebb. Igen. Hát ott is a levéltárban, és eleinte csak az volt. Igen. Ez a az a belvárosi. Az tény, hogy nagyon sokan keresztelkedtek meg itt a Püspök templomban is, illetve az Áda. Na most, ugye, hogy a sokatság az 1700-as évek első felébe jött ide, és telepedtek le. Na most az én a kulutác vonalamat visszafelé én el tudom mondani, hogy az apám született 1906-ban, annak az apja született 1877-ben. Annak az apja született a Jakab 1850-ben, annak az apját úgy hívták, hogy Márkó bácsi, az volt, onnan kaptuk a csúfnevünket, hogy Tyoros. Tehát minden sokacnak megvan, hogy ez Roskit, ez meg ilyen Maduda, vagy nem tudom, vannak a csúfnevek. Na most az én kulutác csúfnevemet, hogy Tyoros, ezt az 1825-ben született Jakab bácsitól kaptuk, mert gyerekkorában, tudom, 2 éves volt, vagy másfél éves, kiment a Csibeudvarba, és a kotyos nekiugrott a gyereknek, és kicsípte az egyik szemét. És így mondja, hogy Tyoros, tehát kotyos, Tyoros. Na mindegy, hát innentől kaptuk ez a csúfnév, hogy a gyereknek egy szeme lett. Na most ez a Márkó bácsi, ez az öregapám, most én hallomásokból, ugye mondom, nem akik ismerték még az én apámnak a legidősebb bátyja. Mesélte, hogy ez olyan ember volt, hogy amikor elkezdett beszélni, mondjuk a révátkelésnél, ahol komponol mentek át az emberek, ugye mert ők szigetben éltek, akkor volt olyan ember, aki inkább lemaradt a kompról, hogy őt hallgassa. Hogy az ő beszédjét hallgassa, hogy az ő megítélését a különböző dolgokról, életről, stb. Egy végtelen jó beszédű, egy előadó képességű ember volt. Na most annak az apja, ennek a Márkónak az apja, meg úgy hívták, hogy Mártin. Eddig tudta az apám visszamondani az ő familiát, hogy Mártinig, aki mondjuk 1800-as évek elején, 1805 és 10 között születhetett. Ebből azt akarom mondani, hogy ezek az emberek ugye sokacok voltak és beszéltek, tehát az ükük öregapám, a Mártin, de soha nem hallottam én az én familiámba, vagy apám, vagy testvérem, vagy a sokacoknál hallottad te azt, hogy ó, haza? Hogy te, hát mi onnantól jöttünk az óhazával, és ott az történt, meg ilyen volt a táj, meg olyan volt a táj, vagy ilyen. A mohácsi sokat erről nem beszél. A sváboknál ugyanakkor megmondják, hogy melyik városból, vagy melyik környékből jöttek ide, mikor jöttek ide, pontosan Berlin környékéről, nem tudom milyen. A mohácsi sokat erről nem van semmi. Nem tudtam semmit. Én soha, de soha ezt nem hallottam azt a szót, hogy óhaza. De a németnél, a sváboknál hallott, hogy óhaza. Na ugye ez az A változat, amit mondtam, hogy van egy A változat, hogy vezetésével.
Hát a B változat pedig ugye ez ettől még érdekesebb, meg cifrább, meg hát akinek én, ugye mert itt amikor jönnek csoportosan emberkék, akkor én ugyancsak ezt így elmondom, hogy ez az A változat volt. De van egy B változat is. És akkor amikor ezt elmondom, végére érek, akkor hát érdekes szemeket látok rám nézni. Mert hogy valami másnak is kell ám azért itt lenni. Mert hogyha számolsz, kicsit számoljál, ugye? A török az kiment 1687-ben, a sokacok bejöttek 1700-as évek, tehát a kettő nem találkozott az A-változat szerint. Akkor ugye nem zavarhattak ki a busó a törököt, mert a busót csak a sokacok csináltak. Viszont, amikor a Lajos király a csata után menekült, és ugye én szerintem a híd mellé ment, tehát hogy miért nem a hídra ment, azt mai napig nem mondjam meg senkinek. És belefulladt a mibe? Mibe fulladt bele? Állítólag a Cselepatagba, ugye? Mit jelent az, hogy cselep? Na, így ha magyarul mondjuk, hogy csele, így nem jelent semmit. De sokat szól, cseli. Ugye annyit jelent, hogy méhecske. Igen. Pécsi, ugye úgy mondták. Miért? Cselár vagy? Ja, cseli. Méhecske. Annyit jelent, hogy méhecske. Na most gondold el, ha itt van méhecske patak, tehát sokat szó cseli patak. Meg volt csele falu ott most is van a Lajos szobor, ott egy egész nagy falu voltán. Ott ókori, több ezer éves sírokat szántottak, meg dobáltak ki. Tudsz róla? Hát ott van nekünk a telkünk, aztán ott is volt ásatás. Igen. Na. És hát ezt a részt úgy hívják, ugye, hogy cseli. Hát most itt akkor valami megkérdőjeleződik itt, hogy oppá, hát 1526-ban itt Sokac helyrajzi név volt, ugye már Sokac helyrajzi név csele. Sokac. Akkor ha helyrajzi név van, akkor Sokacnak is kell ott lenni. Valahonnan kellett lenni. Na a lényeget. Akarom mondani, időszámításunk előtt, most jön egy érdekes kanyar, amikor idejöttek a rómaiak, 71-ben, pontosan, időszámítás előtt 71-ben jöttek a rómaiak, eljöttek a Dunáig, kijelölték a határt, ezt úgy hívták, hogy Limes, a határvonal. És amikor vége volt a munkának, akkor megírta a jelentést a provincia, hogy írom a levelem Pannonia földjéről. Eddig jutottam a beszédembe egyik alkalommal, és én próbára tettem, itt volt egy egyetemi tanár, egy idős 80-on túli tanár, a 70 éves diákjaival. Ilyen osztálytalálkozó. Na, és akkor mondta, eddig eljutottam, hogy írom a levelem Pannonia földjéről. Így van, igen. És mondom a tanár úrnak, és tanár úr, meg tudnám mondani, mit jelent Pannonia? Hú, azt mondja, megfogott, mert nem tudom. Nem tudom. Na, ezt én attól tartok, hogy mert mivel más nem tudok, soha nem is hallottam, de emellett azt, hogy amit nem tudok, az nincs. De én ezt a dr. Cita Katalinak az írásából tudom, hogy Pannonia annyit jelent, mint Pán vallásúak földje. Mondtam én a tanár úrnak. Hát pánvallás, mi volt a pánvallás? Mondom, sokan nem gondolnak arra, hogy mai napig teszünk valamit, vagy mondunk valamit, és hogy ez egy 2500 évvel ezelőtti eseményre, vagy valami megtörtént dologra utal. És pedig mondom, hogy ugye, páni félelem, páni riadalom,
pánsíp, pánigóesek. Használjuk a szavat, és nem is gondoljuk azt, hogy 2500 évvel ezelőtt élt egy Pán nevű illető, aki a lexikon szerint is egy szőrös, egy kecskelábú, egy torz, egy valami rém volt, és az volt a jellemzője, ahol megjelent, ott kitört a pánik, őróla elnevezve. Pánik van, itt a pánik. És ugye ehhez az alakhoz nagyon sok érdekes dolog fűződik, mivel hogy élő ember volt, ő alakított egy vallást, mert félistennek született, és ő, a Pán lett a pásztorok és az erdőlakok és a szegényeknek az istene, mert minden másnak megvolt a maga istene, csak ezeknek a szegényeknek és a pásztoroknak nem volt istene. Tehát ő a Pán a pásztoristen, úgy tudjuk. Na most, köré az ember köré gyülekezett egy ókori világban egy nagyon széles körű valami, amit úgy hívtak, hogy pánizmus. Ennek a kultúrának a hordozói voltak innentől a Balatontól lefelé, Pannonia földjén, akik éltek akkor, úgy hívták, hogy illérek, ők voltak ennek a kultúrának a hordozói, és az illérek pedig itt laktak ezen a környéken, és dr. Cita Katalin szerint a mohácsi sokatság és a sokatság, ugye, mert Horvátországban is vannak sokacok, meg vannak Szerbiában is sokacok, meg vannak, nevezzük, Szlovéniában is sokacok, meg vannak Magyarországon is itt sokacok. Tehát nem egy homogén jelentő, nem egy homogén nép, de valamikor az volt. Csak ugye a történelem őket is kisöpörte, meg megtizedelte. Na most a sokatság az egy őskori, régi pannon nép, aki mindig is itt élt, ezt mondja dr. Cita Katalin, tehát nem egy jött-ment, hogy jött ide, meg jött oda. És a mohácsi sokatság is itt élt valahol a környéken, vagy a szigeti oldalon, vagy valahol. Tehát nem egy, mert higgyétek el, hogy amikor beszélgettem én idősebb sokacokkal, és amikor ő nagyon szerettek mesélni. És akkor, amikor tudod, én egyszer Láncsókon voltam fiatal koromban. Ő neki az élmény volt már, hogy elment Mohástól 5 kilométerre, és azt mesélte örök életébe, mert nem egy kósza, egy jött-ment nép, aki vándorolt ide, meg vándorolt oda, nem. Ő röghöz kötött, abszolút, és ha megnézed a mohácsi sokacoknak a régi jellemrajzát, ők a Dunán átmentek szigetbe, meg onnantól vissza, meg elmentek a Szőlőhegyre, és sehova tovább egy tapotat nem mentek, ez volt a mozgáskörletük. Tehát nem gyüttment nép volt, hogy ő innentől kalandozott. Ez a B-változat. Ez a B-változat. És te melyikbe hiszel? Én az utóbban, hogy nem jöttek ide. Hát ki döntse. Ja, igen. De hát a törökűzés az nem. Nem, az biztos, hogy nem. Az kibazálva. És mi a véleménye arról, hogy hallottam, hogy sok ilyen régi háznál bontáskor előkerülnek a falból állarcok. Hát, ez miért van, vagy hogy van? Én 3-ról tudok, de mind a 3 benn van Pécsen, a János Pannonius Múzeumban. De különben én is tudok csinálni a falból bontott maszkot. Ez nem probléma. De ennek lett volna valami szimbolikája? Vagy dehogy is. Ja, dehogy nem. Hát, dehogy nem. Értem én, csak én más irányba fejtettem ki a véleményet, hogy ilyen falból bontott maszkot én is tudok csinálni. Az egyesek avval rázzák a rongyot, hogy ezt falba találták. Na, a falba beépített maszkok, azok úgy, mint maga a busójárás. Mint maga az eredeti busójárás, amiről szól. Ugye? Az arról szól, hogy a termékenység ünnepe.
És amikor elhangzott az a szó, hogy pokláde, a régi busó föltette a maszkot, és összeállt egy csoportba, ugye megvesz egy csoportba, és onnantól kezdve egy gájdóval, nagyon lényeges dolog volt. És a másik, majd visszautalok én egy dologra, ugye azt mondta, hogy is hívják a Sokackör elnökét, a Jaksi Gyuri, hogy a Busó klubnak ne doboljanak le, nem való. Hát pontosan ellenkező, mert régen a busók gájdóval és dobbal mentek be a házba, mert a gájdónak a hangja meg a dob együttvéve az volt az a sámáni valami, ami az ártó szellemeket elzavarta, kizavarta a házba. Hoppá. Tehát igenis, hogy belevaló a busz. Na, amikor elhangzott a pokláde, akkor bementek a házhoz, és ott különböző varázslatokat csináltak. És a busó az elhangzott szó után úgy, ahogy a természet közeli népeknél van táltos, sámán, varázsló. A busó is valami ilyesmi lett, hogy nem Isten, de nem is ember, a kettő között valami, ami képes arra, hogy valami kommunikáció legyen a szellemvilág meg az emberek között, és amikor ő bement és táncolva hamut szórt szét, meg szalmát szórt szét, meg szólt a zene közben, meg megkopogtatta a házfalát, meg fokhagynával bedözsölt az ajtópilpát, ugye, megölelgette a szülniképes hölgyeket, hogy egészséges gyerekek szülessenek, hogy legyen vegetáció, hogy legyen jószágszaporulat a szalmaszórásnál, hogy legyen a parasztembernek ereje szántani, hogy ne verje el a jég a határt, hogy ne gyulladjon meg a háza. Ez mindnek külön megvolt a maga ritusa. És amikor ugye a épített házba beépítette az ő istenét, pogányisten. Mert a busó maszk, az pogány. Ugye a pogány kultúrából jön a termékenységi ünnep, nem katolikus, nem keresztény, a pogány népszokásból jön. Ő pogány isten jelképét építette be a házába. De ez kicsit ellentmondás a Sokacokon, mert a Sokacok az is Sokacok. Várjál csak, de Gabikám, én hallottam pár évvel ezelőtt, csak sajnos nem adja le a rádió, soha többet utána nem hallottam. Egy könyvre való babonaságot írt le egy illető, egy nő, amikor kijön a templomból, vetette a keresztet, és utána át, ja, most így áll a csillag, most úgy áll a hold, most a kotyost, ekkor szabad, most akkor szabad, most. Ez mind a régi sámán kultúrából jövő hitvallás, ami mai napig itt él köztünk. Igen, mikor ezt megmutat egy papnak, a pap dobott egy hátast. Hanyatteset. Ő erre nem is tudott. Persze. Itt él köztünk a mai kereszténység előtti pogány kultúra. A busóháznak a története pedig, tudod, az hát itt is vissza kell nyúlnom a 70-es évek, 80-as évek eleje, 70-es évek vége, amikor is a Gyuránál, a szomszédnál, Rász Gyuránál jöttünk össze, és ott nagyon-nagyon színes társaság volt némelykor. Itt a dr. Cita Kacára gondolok, Prakátor Pista bácsira, aztán a zeneszerző, aztán a Sárkés Gyuri festőművész, akkor a szomszédjuk Tóték házaspár, jó magam, én, a Gyura, sokan ott esténként összeverődtünk a Szlobodáig, aztán a Szloboda mindig hozott egy kis pálinkát, megkóstoltuk az új zugfőzését, és aztán úgyhogy egy kis bor, egy kis pálinka mellett sokszor éjjel 3 óráig beszélgettünk, meg olyan érdekes dolgokat tanultam én ott meg. Na hát én ott tanultam meg a busójárásnak az alapjait őtőlük. Ezt az egész pánhiedelmet, ugye itt a dr. Cita Kaca egy könyvet erről van. Neked erre a könyvek? Van. Hát ezt mindenkinek el kellene olvasni, mert ez van az alapja, meg a sok maszkfaragó nézné meg, hogy milyen maszkok vannak benne, akkor elállnak. Hát
Igen. Na, a busóház, akkor nem mint busóháznak, hanem valami busójárás múzeumnak akartak kaca csinálni, de ő olyanokat, hogy amit ebben a könyvben le van írva, hogy az őskultúrát, tehát a Pántól a 2500 évvel, vagy még az előtti kultúrát, Európa keletkezésének a korát szerette volna bemutatni, hogy az emberek barlangokban laktak, stb. És hát ő neki ez volt az ő nézete. Én nekem megmondtam, hogy nekem meg az van az én nézetem, hogy egy ilyen karneválszerű busójárást mutassunk be, mert hát ebbe különbözünk egymástól, ugye? És akkor én bútorral foglalkoztam. Tehát itt ez a csarnok, az bútorraktár volt. És aztán ugye 2000-ben abba kellett hagyni a bútorozást, mert hát más gazdasági dolgok jöttek be, úgyhogy a magyar bútorok meghaltak is. Utána kellett nézni, hogy mit is csinálhatok. Na, hántan vetettem a dolgokat, és mind amit említettem már, hogy olyanba vágok bele, még ha segítségem is van, ígérkezik, amit egyedül is meg tudok csinálni. Mindig ez volt az alapelve. És így is történt. Volt annyi élettapasztalatom, meg szaktudásom, hogy nekiálljak és elkezdjem megcsinálni a vágokat. Ugye meg volt az alapötlet, meg voltak a bundák hozzá, mert miért a padláson tároljam őket, amikor a figurára rá tudom tenni, mint válfát. Ugye nem ott kell tárgyalni, nem a padláson kell, hanem... Na és bejött az alapötlet, és ahogy mentem előre a dolgokba, úgy egyre jobban szinte, hogy begyorsított. Hogy még jobban, megy ez, egy, hú, hát nem is gondoltam volna, hát sokkal nehezebbre. Na, megvolt minden, megvolt az alap, varni kellett, gatyát összeszedni, bocskorokat, stb. Mindent imitálni, meg szerkezetileg összeállítani, az nem egy kis munka volt, mert én ahány emberrel beszéltem, tehát valahogy mindig többet jobban meg tudtam oldani, mint mások, akik javasoltak valamit. Tehát nem mentem bele, és az én általam tett dolgok ezek jobban működtek, és hát az én bábjaim állnak jelen pillanatban is, és 2002 tavaszán olyan stádiumba kerültem, hogy láttam azt, hogy van időm, nem kell kapkodnom, szépen a munkával elkezdtem tenni, és na mondom, itt az ideje, hogy a meghívókat megcsináltatni, kiküldeni. Kiküldtem a Szekónak, Szekó bácsinak, ennek, annak, és jöttek, és átvágták a zsinort, és 2002. december 5-én megnyitottam a busóházat, akkor elnevezték busóháznak, ugye ez persze adószámot kértem rá, úgyhogy hivatalosan működik. Bevétel után adót fizettek, úgyhogy nem tudnak megkapargatni, úgyhogy aztán azok az emberek, akik itt voltak, és amit elmondtam, hogy én egy kis előadást tartok, akár nyugdíjasoknak, akár gyerekeknek, itt voltak növendékpapoktól kezdve, azok is elámultak, aztán apácáktól kezdve, azokkal mindig megviccelem őket. Aztán a fiatal 13-14 éves lányoknak, amikor eladom a szexet, nem én adom el, nem. Hát azok nagyon kíváncsiak erre, aztán azt, amikor a tanárnők itt van, hát azt mondja, ez nagyon tetszik nekik. És akkor, na, úgyhogy amiket bejegyeznek a naplóba, ide az emlékkönyvbe, hát csoda szép dolgokat írnak be. Büszke vagyok arra, hogy nem egyedi, tehát nem sematikus, nem egyforma maszkok vannak, hanem ahány maszk annyiféle. Aztán arra is büszke vagyok, hogy
Duna Televízió például többször volt itt, és van ez az úgynevezett Duna Hanzix, biztos láttátok, hogy az eredettől a tengerig mutassa be a Dunát, madártávlatból mutatja a városokat, meg mindent. Igen, tudom. Én azt hiszem, hogy egyedül a Mohácsi Busóházat mutatta belülről, mint belső képet. Itt mind madártávlatból mutatott be mindent, csak azt mutatta, hogy Mohács, itt van Busóház is, és a Busóházat mutatta. Olasz televízió olyan elismerést mondott, az olasz televízió is csinált egy ilyen Dunai felvételt. Ő Magyarországon, Budapesten valamit mutatott be, meg engemet Magyarországon. Aztán még egy érdekeset, hogy egy Párizsba élő, de hát azt később mondta, az úgy történt, hogy amikor már jó 40 percet itt beszélt, meg nézte a maszkokat, meg mindent, és akkor azt mondja, engedje meg uram, azt mondja, hogy bemutatkozzam, de az az igazság, hogy volt mellette két hölgy, az egyik a felesége volt, a másik meg egy ő mondta, hogy azt mondja, mit mond magának az a nép, hogy Gut Erik. Ha, mondom, nem mondom, hogy barátom volt, mert idősebb volt, mint én, de nagyon jó cimborám, gépgyárban dolgozott, itt ilyen volt, számszaki ember, igen, azt mondja, jó, akkor maga tudja, persze, mondom, sőt, még az Eriknek a mamáját is ismer, mert azt mondja, hogy Gut Eriknek a lánya. Hát mondom, akkor én maga nagymamáját is ismertem, mert meg a Kálvin utcában. Jézusom, na elég az hozzá, jó barátságba kerültünk, beszéd barátságba. Amikor 40 perc után talán még több is volt, ment ki a hölgy, vagy ment ki az úr, és akkor bemutatkozott, sajnos nem kértem tőle névegykártyát, a nevét is elfelejtettem. Azt mondta, uram, azt mondja, én azért jöttem Párizsból, de magyarul beszélt, ő magyar származású vagyok, szobrászművész, és én azért jöttem Párizsból egyenesen ide Magyarországra, ide magához, rokoni kapcsolatba intéztem el, hogy ezt a múzeumot, ezt a kiállítást megnézem, mert engemet az kapott meg, hogy ezek a maszkok a maga maszkjaiból tükröződik az ősi erő. Az ősiség, az ősi erő. Nekem, nézzétek, nekem ettől nagyobb kitüntetés nem kell. Engem nem érdekelnek, hogy engem félretesznek, lefikáznak, hogy az én maszkaim, holott amikor én kiteszem a maszkra, szinte fölé nől a többi maszk, most őszintén. Tehát a kiállításokon, amikor ott vagyunk, meg se közelítik. De mondom, nem számít, nekem ez elég, hogy nekem vannak ilyen elismerésem is. És most mit hoz a jövő? Mert most ugye az önkormányzat egy ilyen busóudvart akar létrehozni. Hát nézd. Vagy ahhoz arra mi a véleményem? Hát véleményem kettő. Egyik szemem sír, a másik meg nevet, tudod. Mert örülök annak, hogy végre lesz egy ilyen. Nézd, mindennek a lényege az, hogy mivel lesz megtöltve. Milyen tartalommal lesz megtöltve. Ha az biztos, hogy sok látogatója fog lenni, nagyon sok látogatója. Sőt, ugye itt arra megy a játék, hogy a Mohácsot bevonják ebbe a nagy turizmus útba, ami jelen pillanatban kimarad, mert ugye a Dunán itt sok ezer ember lemegy, annélkül, hogy Mohácson kiköt a fehérhajó, és annélkül, hogy Mohácsot látnák, elmennek odának a buszok, és elviszik őket Pécsre, és visszajönnek, beteszik a hajóra, és elmegy a hajó, és Mohácsot nem is látták. Na most, gondolom én, hogy valami intézkedés fog történni, hogy ez ne így történjen, hogy Mohács nevezetességeit is, ugye ezt említette a polgármester, hogy a turizmus útvonalat ugye
Mohács Siklós borutat akarnak csinálni, és ahogy itt a jelek mutassák, itt ugye lesz egy pár bemutatni való dolog, ami a hivatalból be lesz mutatva, hát én ki fogok maradni ebből, az biztos. Tehát én ide nem fogják hozni. Mert ugye aztán a másik 530 millióból könnyen meg lehet csinálni, ugye lehet csinálni ilyeneket. Én ezt az én kis zsebemből csináltam meg. Én nem vallottam vele szégyent, ameddig ez, hogy a jövő mit hoz, nem tudom. Hát nem tudom. Becsukni nem fogom egyelőre, tehát párhuzamba fogom üzemeltetni. Aztán majd meglátom, hogy lehet, hogy erre is kíváncsi lesz valaki, az ide is jönnek, aztán nem tudom. De hogy ugye én nekem ez annyit jelentett, őszintén megmondva, hogy a 43 év ledolgozott munka után jelen pillanatban nyugdíjam 60 000 forint. 60.250. Ez arra volt jó, hogy egy kis kereset kell, hogy nyugdíjkiegészítés. Semmi más, ez arra, hogy gyógyszerre meg tudtam venni magamnak ezt valamit. De hát ha kiesik a bevétel, akkor összekkal húzni a nadrágszíjat, aztán nem tudom.